Sziasztok, én Réka vagyok, és itt van velem Dávid. Sziasztok! És ez itten a Minecraft sorozatunk első része lenne újra, mivel hogy az első szerver kitörlődött, ezért újra kell kezdenünk. Akkor kezdjük is el. Mi van ott? Menjünk be! Igen. Igen, van, szokja. Tudom. Labdázott nem. Nem látok nagyon semmit. Én kimegyek. Nem kapta. Mi volt ez? Oké. És már jobban láthatjuk valamit. Ez nem jó, csinálni gyorsan fákját, mert én se látok semmit. Merre van a kiút? Itt a Dávid. Keresel itt. Jó. Hát nem volt benne túl sok dolog, mert volt egy ilyen, alulnak ilyen vaspáncél és 13 rohadt hús. Na. De akkor most egy pici vágás, mert szerintem nem akarjátok újra végignézni, ahogy a fákat itt vágjuk. Na. Hát szereztünk dolgokat, Dávidnál még nem tudom, mit vannak, de sok dolgot szereztünk. 19 vasat is találtunk, meg hát dinnyéket is. Szemet is, vasat is. Ezt nem mondtam. Most épp este van. És itten félig szétzúzta a Dávid ezt a kolostort, vagy nem tudom mi ez. Hát, nem érdekel. Nem volt kövünk, ezért szétzúzta. Na. Itt betemettük, mert ott van egy creeper, vagyis csak volt. De nem akarjuk, hogy onnan feljöjjön valami, és Dávid újra zúz. Lefosztott egy kő. Szerintem én ezt most megvágom, mert úgyse fogunk most így semmit csinálni este. Majd nappal innen elmegyünk. Na hát most szét fogjuk zúzni ezt az épületet, hát ez itt valamilyen bug nekem. Nézzük is, Jézusom. Nem van semmi. Fény. Hát szép csapda. Hát semmit itt. Ládát is vigyük. Ó, aztán megítottam. Meg lehetek ilyen. Nézzük, még van. Redstone kereső. Hát ha van itt, nincs itt semmi. Jó van. Nagyon szép lett. Ott tudtad itt felejteni a diszpenzert. Hova menj? Tűnjünk innen. Várjál. Ezeket nem hasonlítottak. Itt is lalada. Vas. Meg jól szőzete. Meg sok csont. Én már pakolok ki. Mi? De milyen sok dolog van. Én már viszek mindent innen, nem érdekel még a szeplingeket is. Jó. De hol? Lyuka. 3-10 pont. Hol van?
3 van. Hát hiszem el. Hogy amikor bejutok készületek. Persze. Ennek miért ne? Na, én is. Jaj, mehetünk, eléggé szétszúztuk. Jó, kelljünk utankra. Jössz? Én jövök utána. Hát, ennyire itt közel vagy. Csak menjünk. Na, menjünk. Ó, de jó itt. Jaj, de homályos minden. Nekem. Várjál, homlokot viszünk, nem? Üvegre. Ki, akkor folytassuk. Dávid, mi a bajod? Tazra vagyok. Hát? Jaj. Jaj, menj, meghaltam. Oké, Tarzan visszamegy. jó, csak menjünk. Remélem, jössz már. Várjál, Tarzan vagyok. De hogy vagy Tarzan? De igen. Póni vagy. Persze beugrok, vagy beesek. Mindenhova beesek. Várjál, kézzel bajom. Dávid még mindig Tarzan, nem akar lenyugodni, csak a fán képes jönni. Igen. Gyere már. Megyek. Várjál, meg kell találnom a utat. Várjál, beszorultam. Vágok egyet, míg a Tarzan póni visszatér hozzá. Ide. Hát én nem A akartam. földre. Nem a fára. Már látszom! Cocavágás! Nyis, nyas! Nyus, nyus, nyas! Disznóvágás. Hova tűnt? Coca! Nekem nincs egy cocám se. Jó van? Én vagyok Tarzokán. Van egy kis magocskán. Jé! Nézd meg! Nem Tarzokán, hanem Szandokán. Rich bitch. Rich bitch. I'm a rich bitch. A motherfucking rich bitch. I do my own thing. Cigány. Hey! El vagy. Én vagyok Tarzokán. Erről meg. Tarzokán. Most akkor Tarzan vagy ki? Most akkor ki vagy? Tarzan Szandokán. Akkor Tarzokán. Igen. Én vagyok Tandokán. Szandokán. Szandokán. Én vagyok Szandokán. Már beszélni se tudsz, látod? Jó, de... Kezd este lenni. Mit szeded azt a kakaót? Ez kopi. Una pucka. Merre kell már menni? Én azt sem tudom, hogy te hopja. Nem a nap felé. Hát nap felé mindig kell menni. Akkor menjünk a nap felé. Jó. Nap... Na, már nincs nap. Hát akkor most merre megyünk? Nem merjél. Bum! Saláta. Alma, alma. De este van. Bocs. De ne verjél már. Menjünk fel egy fára. Fújtam, 1000 fa van. Menjünk már. Melyiket? Hát én nem látok semmit. Tegyél már le, kérlek, egy torcsot. Jó, én addig csináltam ágyat. Jaj.
Legalább van már ágyunk. Dávid szépen repül, nyomjuk ki a spam pointonkat. Miért? Én nem. Hát nem fogunk, itt fogunk lakni. Nem. Akkor. Te mit csinálsz? Hát te mondtad, hogy menjünk fel falra. De már nappal van. Ja. Addig az agymát, ezeket az enyém. Milyen hagyma. A agymát. Még az enyémet is elvitted. Na, nincsen. Én nem ütöttem ki. Én nem tudtam ki a tiédet. Hol itt kell lennie? Jaj, de jó, nincs ágyam. Jó, megoldódott az ágy, úgy csináltam újat. Na. Beletelt olyan 15 percbe. Jó, Gyere már ide! Menj innét! Azért, mert... Te szalonnás plakát! Hey! Megsütöm a farkad, a Te lófarkadat! Ami jó. Ki vagy te? Te ki vagy? Én? Hát én a... Te vagy a dinnyés toll. Nem. Én vagyok Lady Legazus. Én még a szalonnás lófarok. Az milyen? Szalonnás lófarok. Akkor azon a színes farkadon, ami ott lóg hátul, azon vannak szalonnák. Igen. Jau! Yeah! Amúgy ezt a videót úgy húsvétra készítettük, húsvét alkalmából. Csak az a... Beszélgetsz a barátoddal. Dávid titkos élete. Egy fával beszélget. Mondjuk mind a ketten fehérek vagytok. Építek magamnak egy házat. Ott van a kis kobolt füled. Házat építek. Látod. Maradj már! Hey! Maradj nyugtan! Házat építek. Na és akkor ezt húsvét alkalmából csináltuk, mivel nem sokára itt van a húsvét, azaz április 16-án, és még azt szeretnénk mondani, hogy amikor, vagyis hát írjatok nekünk kérdéseket, kérdez-felelek videóra, de az nem biztos, hogy most lesz, hanem olyan 100 feliratkozóra. De lehet, hogy. Igen, csak lehet, hogy nem biztos, hogy össze tudjuk hozni, de lehet, hogy Minecraft-ban fogjuk ezeket a kérdéseket megválaszolni nektek. Ha tetszett a videó, nyomj egy lájkot és iratkozz fel, és mindenkinek boldog húsvétot kívánunk. Sziasztok! Sziasztok!